I want to feel you. I need to hear you. You are the light that's leading me to the place where I find peace again. You are the strength that
Ezt a színdarabot látva nagyon nehéz bármit is mondani, én még mindig így vagyok ezzel, pedig nem először láttam most. Valahol az a mély érzelem van ebben a darabban, ami egy megszakadt kapcsolat, ami újra egymásra talál, amit ez hoz elő bennünk. És eszembe jutott egy műsor, amit néhány hete indított az egyik kereskedelmi csatorna, aminek az a lényege, hogy emberek, akik évtizedek óta elvesztették a családjaikkal, vagy egy-egy családtagjukkal a kapcsolatot, megkeresik a műsort, és megtalálják számukra, és összehoznak egy találkozót, és el tudjátok képzelni, hogy ilyen borzasztóan ilyen megérintő történeteket szednek elő. Emberek, akik mondjuk 64 éve nem találkoztak, egy ilyen hölgyről láttam a múltkor a műsort, 64 éve nem találkozott az édesapjával, és aztán mire felkutatták, ő már nem élt, de a testvérével viszont fel tudta venni a kapcsolatot, akivel még soha nem találkozott. Vagy volt egy kisfiú, aki 4 évesen, gyakorlatilag 4 éves koráig kórházban volt, mert egy nagyon súlyos májbetegsége volt, és miután sikeresen megtörtént a műtét, a szülei örökbe adták, és 20 évig nem látta őket, és utána ők is találkoztak újra, külön az édesapjával és külön az édesanyjával. És ilyen rengeteg érzelem, könnyek, dráma, valahol ez van az, amikor egy megszakadt kapcsolat újra egymásra talál. És számomra ugyanerről szólt ez a színdarab, és a karácsony is, valahol ez összefügg. A karácsonynak a lényege az, hogy Isten megkeresi az embert, megpróbálja felvenni a kapcsolatot azzal az emberrel, akivel már nagyon régóta megszakadt a kapcsolata. Ahogy néztem a műsort, az vált számomra teljesen egyértelművé, hogy egy ilyen helyzetben mind a két fél valahol megszenvedi ezt a hiányt. És ugyanígy van, hogy elszakadtunk Istentől, és ez nem csak neki fáj, hanem ezt látjuk ma a világban, hogy mindenki valahol sínli ezt, hogy Istennel nincs kapcsolata. És azt hiszem, hogy a keresztények hibásak abban, hogy sokszor egy olyan Istent mutatunk be, aki így várja, hogy az emberek eljöjjenek a templomba, és jól viselkedjenek. De a Bibliában valami egészen más dolgot látunk. Most a Kistarcsai Golgotában a Lukács evangéliumát tanulmányozzuk, és ott pont ezt látjuk, hogy Isten volt az, aki kezdeményezte a megszakadt kapcsolatnak az újrafelvételét, és ő az, aki eljött azért, hogy újra létrejöhessen ez a kapcsolat. És talán a kulcsverse ennek az evangéliumnak a 19. fejezetben van, a 10. vers, ahol ezt írja Lukács és Jézusnak a szavait, tehát ő maga mondja, hogy azért jött az emberfia, hogy megkeresse és megtartsa azt, ami elveszett. Tehát Istennek fáj az, hogy megszakadt az emberiséggel a kapcsolata, és mindent megtett azért, és ez neki nem volt olcsó, nem volt egyszerű, hogy velünk újra felvehesse a kapcsolatot. Jézus eljött, Isten eljött a földre azért, hogy megkeressen minket, és megtalálja azt a kapcsolatot, amit elvesztettünk vele. De ez csak akkor jöhet létre ez a találkozás, hogyha erre mi is igent mondunk. Úgyhogy ezen a karácsonyon arra szeretnélek bátorítani titeket, akik az internet előtt nézitek ezt a videót, hogy hozzatok egy ilyen döntést, hogy adtok egy esélyt újra ennek a találkozásnak. A kapcsolatfelvételnek többféle módja lehet. Mi nagyon hiszünk abban, hogy a Biblia lapjain mutatkozott be Jézus. Itt látjuk azt, hogy milyen az az Isten, akivel megszakadt a kapcsolatunk. És ezért tanulmányozzuk most éppen a Lukács evangéliumát fejezetről fejezetre. Úgyhogy arra bátorítalak titeket, hogyha Kistarcsa környékén éltek, akkor tartsatok velünk valamelyik vasárnap, vagy különösen nagy szeretettel várunk a karácsonyi istentiszteletünkre, amit december 20-án fogunk tartani, 10 órakor a Royal Stationben. De hogyha nem a közelben laktok, természetesen akkor is tudjátok követni ezt a sorozatot, hogyha feliratkoztak ezen a címen az interneten keresztül. Úgyhogy ezekkel a gondolatokkal szeretnék nagyon áldott, boldog karácsonyi ünnepeket kívánni. I won't